valami felség. Nagy a riadalom, veszélyben a birodalom. Országunkat terroristák fenyegetik. A 3 gagyi király, kik a hangjukat eregetik. Ide figyelted, a hülye kocsog! Én olyan mérges vagyok, hogy az a k***ára! Én bele fog válni a pofádba! Én egy kannibál vagyok, érted? Én meg foglak enni a reggelire a téged! De jól mondja az én Palkó testvérem! Ne mondd ki a nevem, Győzi, Hancok kértem! Jó van, Palkó! Ha kinéztetek engem a bábó? Ha egy vagyont fizettem illemtára meg etiketre, azt nem vagyok méltó egy tiszteletiketre? Kérem szépen minket sérelem ért, mert én még a Csipendél fiúkkal sem énekeltem a szigeten, ezért úgy döntöttünk, ha nem teljesítik a követeléseinket, rögtön bevetjük a gyilkos zenéinket. Igen, hogy adj ide a digit! Most nem azt kell ide, Palkó, maradjál már picit, hanem gyűjjön ide a király személyesen, hogy megmondhassam neki erélyesen, írjon alá egy lemezszerződést azonnal, hogy aranylemezt csinál ezzel a 3 fazonnal. Igen, jöjjön ide a hülye kocsog! Különben Én azt szeretném, ha rajta lehetnék egy CD-n, de olyanon, amit nézhetek a tévén. Úgy van! Adja ki DVD-n! Én még azt is bevállalom, hogy magamat és a családomat jól lejáratom! És legyen rajta ruha, meg nem is, hozzon ajándékot, meg nem is, és énekeljen is, meg nem is. Igen! Kerítsd elő az öcsémet, csőrmester!